Na, sziasztok! Most folytatjuk és valószínű befejezzük a Call of Juarez Gunslingert. Ahogy néztem, és már annyi van hátra belőle, hogy most meg lesz valószínű. Egy szokásos hangot picit lentebb bevős kezdés. Ó, bácsi Among them was the Sundance Kid, and that murderous hombre I was tracking, Roscoe Bob Bryant. Were you a part of that giant Pinkerton posse after the Wild Bunch? Látjátok a vonat? A circus like that would have slowed me down. Besides, I wanted Bryant all to myself. I'd heard about a large shipment of gold being transported to Wilcox, Wyoming on the Overland Flyer. I figured the Wild Bunch would likely hit such a treasure and by God, I'd figure right. Akkor már váltok is át. Aha, they blew the bridge with the intention of forcing the train to stop. Well, I assumed the Wild Bunch was likely in the still intact part of the train high above, so I had no choice but to make my way up through the passenger cars dangling down. Bátor döntés. Jó van. Ne, futi. Ne, ugorj már ki! Itt vezvény kicentízt. Izgalmas volt. Közben, hogyha így elkezd rászkodni, akkor utána sose tudom, hogy most merre van az arra. Lehet robbantani! Mit? I found the device they used to blow the tracks, so I knew I was headed in the right direction. Nem történt semmi. Pedig... What'd you say? I can't hear a goddamn. Az a füled? Well, I made my way off unscathed and came upon a few members of the gang and had no choice but to dispatch them. Paci! From there, I had to negotiate an even more precarious route. But first, I would need to get my ass out of there. Ugye nem harapsz meg ilyesmi. Jó, dinamitból van elég ezek szerint. Ezt nem írja ki? Nem, csak a részer. Ja, de ott írta. Jaj, nem a C-vel kell itt googolni. Ó, itt Ranger. Outside, 69 főszerem van. Nyilván break the door. Van még? It was mostly a freight train, as I recall. There were no passengers aboard that day. Woohoo! Jó van. Így nem fog menni. Oh! Jó van. Első pálya mai nap. As I mentioned before, I am not fond of heights. But I was too busy dodging bullets to worry about. Még egy későbbiekben mi lesz a mentségem erre a bénázásra, azt nem tudom. Odds were I was likely to die that day anyway. So I was determined to take down as many of those bastards as I could. Lehet, hogy jól lenne a shot, de most... Arra fele lesznek. Nem. Ott fent. Honnan lőtt ez a...
Jó. Ennél kintebb nem nagyon kéne menni. Hol volt az, aki lőtt rám? És merre kell menni egyetlen tovább? Nem megyünk rá erre. Úgy. És megtanultam, hogy a shotgun nerdnél bajt csináltam? Kicsit szellés lett. És megyünk erre, ha már kirobbant. Na szóval a shotgunnernél már megtanultam, hogy pofán kell lőni. Vagy fölérek és lőnek rá. Like that giant Pinkerton posse that I read about. Did they come riding in, guns a-blazing to help? Paci! Pacike! Több is. Help? From the Pinkertons? No, son. I had to fight the wild bunch all by my lonesome. Ja, és ezt kérdez, hogy ezek a Pinkertonok, vagy hogy úgy hallotta, hogy ezek a Pinkertonok jöttek segíteni. Aztán mondta a mesélő, hogy hát nem, senki se jött. Jó. Ja. De így hogy nem találom én el azt a doboz mögötti fickó? Az igen. Varázsítják leveget. Fú, zonánc csörgés, ez kegyetlen. Oh, ho, ho, ho. Oh. Na most már onnan is jönnek. Az igen. Once I silenced all those guns, I went searching for my nemesis, determined to finally have my justice. But the only survivor who welcomed me was George Flat-Nosed Curry. Who was he? The fastest gun in the gang. Right after Sundance, I mean. And Kid Curry. And maybe Elsie Lay. Though some folks might dispute that. Na igen. On that very same day, Butch Cassidy and the Sundance decided to leave the Wild Bunch behind and decamped for South America. Mondjuk igaz, hogy dishonorably killed, de... They ended up living down there for many years, but I'm sure you already know all about that. Jó. 65%-os fontosság. Annyira nem is rossz. Ez így elnézve a dimmeket, meg dombokat.
I tried to find Bob Bryant, Jó, but van a it was as if NATO-t he'd fotozgatni még minden. disappeared. Gunslingernél mik vannak egyáltalán? Inkább innen kéne valami. Ó! Hát... Sometime later I heard the Wild Bunch was back jöjjenek together. skillpontok. Kid Curry escaped from jail and now he was running the whole shebang. So I took to their trail. As I was still in pursuit of my brother's killer and hoped that he was back with him. Na, most azt mesélte, hogy folytatta követésüket ennek a gangnek. That kid Curry's kinda crazy, ain't he? Don't let him hear you saying that. Anyways, I tracked those boys to a camp right outside Parachute, Colorado. Who's shooting? We're under fire! Being outnumbered, I didn't bother with a warning shot. I just started taking those bastards down. Old Bob wasn't among them, neither was Kid Curry. I could sense him close by, however, plotting something nasty. I just needed a clue as to their whereabouts. Friend Cruise. Oh! Oh! And I found one. A map with their bold plan clearly marked. This time they were fixing to blow up a train trestle. Property of the Union Pacific. Jó. The plan clearly indicated how they were fixing to undermine several of the weakest wooden supports. Jaj. Ezeket kell azt hiszem leszedni. Csingcsengelek? Szóval kínai, vagy... Tehát... mi az az írás? Kid Curry was considered the wildest of the wild bunch. It was said that he fathered 85 bastard children. Though some say it was only 5. Neked, hogy ha már kínaiak fedezték föl a... Gunpowdert. Mi az? Puskaport. Akkor már gondolom, hogy az. De szóval, ja. A dinamit... Majdnem fényesett. Szóval a dinamitom... Ja, volt. And that whore, Fat Sally, she told me. Úgy. The bridge was rigged with dynamite, so I decided I'd best be careful confronting those bastards. Jó. A moment later, I saw a ladder that somehow had escaped my attention. Don't you blow us up now. Don't worry, I know what I'm doing. Mondjuk bedinamitozott szerkezeten lövöldözni az jó lesz. Mondom puk! But the wild bunch did not take kindly to my presence and attempted to blow my head off. It appeared the kid had found a number of new recruits to bolster their ranks. Guess there's always desperate men willing to trade their lives for stolen treasure. Na itt nem lehet leszedni? Nem. What happened next? Well, having removed the first bundle of dynamite, I decided I might as well remove the other one. Once that was done, I figured I'd find my way from there. Aha. Jó. Igen, nagyjából egy fél perccel ezelőtt mondtam, hogy nem nagyon kéne itt lövöldözni. Vagy legalábbis így robbanozgatni. De ja. Valakinél nincs esetleg ranger? Nézettem, eltűnt a fegyver. Úgy.
Kicsit sokan vannak, de... Jaja. Ó, kinyílt még egy skill pont. De jó. More shooting shotgun rounds. Fast shotgun reload. Jó, most visszaszaladok csak gyorsan Shotiért. Csak kipróbáljuk olyan Shotival. Oh! Ínnye! Pont bele! A shotgunnert, hogyha fejbe lövöm shotgunnal, akkor... Miért nem azért? Jó? Hol van? Úgy. Oké. Fast shotgun reload. Ez kéne. Jó. Ez most miért nem lett piercing shot? Jó. De ott miért nem izé? Jó van. Úgy jó ez a shoti. Oh shit, ranger. Yeah. Jó, a ranger az amúgy is jó. Aha. Szóval a ranger az amúgy is jó. Így messzebbre. Pisztolyok közül. Ott megjelent a izé. Ja, hogy jött még egy ilyen réc is, jó van. Azt hittem, hogy majd ugrani kell. Milyen rópot? Aha, ezt. Jó. So that was all the dynamite? Funny you should mention that, darling. As actually there was a fourth charge impeding my progress. Once I removed it, my path was pretty clear. Úgy. Jó. Jó. Na, ilyen távol is jó shotgun. Lehet, hogy innentől már shotgunnal játszunk végig a játékot? Jó. Ez kell. Mondjuk lehet, hogy itt hamarabb, hogyha feljövök fentebb. So I proceeded onward and realized that way just wasn't gonna work. I needed an alternate path forward.
Nem. Akkor itt lehet, hogy korábban volt valami secret vagy ilyesmi. Jó. Engedjél le? Úgy. Shotgunnal még értem a lefűrészelt csövű izét. Rifle-nél minek? Shotgunnal ugye azért csinálják, hogy nagyobb legyen a szórása. Ja, de csak jó felé indultam el. Szóval, hogy Shotinak, ugye, ahogy sörétek azok kiszabadulnak a csőből, akkor úgy jobban szétszorodjanak hamarabb. Azért fűrészekre, és akkor úgy kisebb részen nagyobb a sebzése, vagy hogy mondjam. Most akkor merre kell menni? Na jó. Erre. Oh, I see. Jó van. Luckily, I found a cave, and as I made my way back to the bridge, I saw Néha, hogy something van that ilyen concerned objektív, me. ami mutatja, hogy merre kell menni. It was a long Ajaj. fuse, and it was moving fast as hell. I had to catch it. The burning fuse was so damn quick, I had to run like the wind. I almost had it, but no. Thought I was gonna have a coronary when I lost sight of those sparks. Futásból kellett volna ugrani. Így. I knew that failure meant boom. Then, finally, at the last moment. Whew. Of course, I was successful, or clearly I wouldn't be talking to you folks here today. Eléggé last Naturally, I minute. removed the last dynamite charge. Well, it was a Erre össze, touching nem? reunion. But by this time, I was thoroughly exhausted and dragging my ass as I was not a young man anymore. Jó. Úgy fán átmegyünk. Ha leesek, ráfázok. Itt van, lehet, hogy kellene a... Kellene a... Finally, I found those boys, or more precisely, they found me. Igen, ezt mondtam. Add már föl. Köszönöm. Aha. Ne. De mi, csoda. Hol volt az utcsó? Nem megdöglött? Úgy tűnik, shootert azt nem. Jó. Just when I thought things couldn't get worse, Kid Curry opened up on me with a Nem, azt mondtam, hogy Shotival játsszuk It was hidden in végig, this tunnel akkor and pretty Shotival well játsszuk shielded. végig. Mi, hogy tettem a... Jó. Tettem a dinamitos cuccra skill pontot. Kicsoda, hol? Micsoda? Jó, akkor.
Jó. Hát a rifle az mégiscsak jobb lett volna. No mindegy. Sotival játszok végig. Na föntről vagyok, tudok oda dobni dinamitot. Az mondjuk úgy elég jó lenne. Na innen arra. Nem. Arra kéne menni. Bakker! Kicsit túlszaladtam. Maradni kellett volna ott mögötte. Nem. Arra kéne menni. Eventually, I brought the tunnel down. That's when I met Kid Curry himself. He had decided to stop pussyfooting around and deal with me personally. Oh, duel lesz. Jaja. Rossz szemmel néz rám. As fast as he was, I was just a bit faster. And as he lay wounded, I demanded to know the whereabouts of Roscoe Bob Bryant. Még tekintve mennyire torkon lőttem, utána még így föl kelljen. Bob went with Butch at Sundance to South America. You ain't never finding him. Those were his last words. Ez is közel volt. És success! 78%-os pontosság, yeah! Majdnem 80. Össze kéne írni, hogy... Bob Bryant got away? I knew I'd never find him in South America. What about the other killer? Yeah, you kinda glossed over that one. Well, I found Jim not long after my showdown with Ringo. At the time, he was riding with the James Younger gang. Did I neglect to mention that? Jesse James. Az így ezek az igazi legendás vagy nyugati nevek. The greatest outlaw who ever lived? Benne. Jesse and his kin rode with Quantrill when he raided Lawrence, Kansas, and killed near 200 people, boy. Nothing great about that. And from there, him and his brother went on to rob banks and trains from Kansas to Missouri. Which is why there was such a rich bounty on their heads. 40 grand for both of them, dead or alive. $25,000, meg $15,000. Na, akkoriban ezért a nyugaton az elég komoly pénz volt. Na nézzük. Ó, megint fonatos. I confronted them as they were robbing a train. Bullets were flying at me from every which azt hittem, hogy ez végél.
but I knew I'd have to fight my way forward if I was Golden going to Rifle, find this Quick gem. Shooter. Ja, jó van, Ranger van nálam, de jó. De Shotty az miért nem maradt? Na mindegy. Ja, simán. Armored Shooter. Ha! A feje az nem volt armored. Ó, itt a shotgun. Yeah. Most miért? Ja. Now wait a second. How'd they stop this train in the first place? Well, the James boys were experts at this. Szóval akkor hogy volt ez a vonat? Hatás. Csak így megállította azért. They hopped a freight train, having heard there was a big Tekintetével payroll express megállította. safe. So I hopped the same train. Aha, az igen. Gondolom előre kell menni. Gang was decimated after that little fiasco they had in Northfield, Minnesota. Ez is egy So Jesse leférés needed more csövű. men and took on the killer I was after, along with a host Pufka. of others. I was hoping to find my man and put a bullet in his head. Ó, erre. Climbing around that train, I must have Na, el kell swallowed foglalni 100 a damn bugs before I The reached James that. Younger gang vonatot. did the first train robbery west of the Mississippi. Aha, nem Sounds erre. like you hold them in high regard. Everyone knows they were the most famous outlaw gang ever. And you took them all Pee-pee. on by your lonesome. Again. I'm finding this all a little hard Bagos to pee-pee. swallow, friend. Well, maybe you need to wash it down with Maybe. some whiskey. By the way, did I mention that that train was flying down those tracks like a bat out of hell? Hoppá. Egyet te kapsz, egyet te kapsz. Úgy. Én egy ilyen jó fejember vagyok. Mondhatják rám, hogy az, aki megossza a sörét. Ó. Egyet. Haha. Még lehet dinamit ellen jó is lesz ez. Ó! Hívtaj? Jó. Úgy sok időszó, ez jó jön. Megvált! Jó. Anyway, excuse me, Ben. Where would I find the gentleman's facilities? Suddenly I have an urgent need to drain my one-eyed snake. Well, I've had more than a few drinks, and I've been sitting here for quite a spell. Yeah. Right through there. Let me show you. Na. Erre. Ez csak simán kinyit. Most miért van még mindig slow I've motion? never heard so much malarkey in my life. You think he's Yeah. bullshitting us? You don't think he's Silas Greaves? I think he's Nem just some közel old mesél. drunk looking for some free liquor. I don't know, Jack. I think I believe him. You don't think he met Jesse James? Oh, No, you enemy. gotta be kidding me. That story Még makes no mindegyik sense at all. vagon ugyanúgy I mean, you néz gotta be ki. 2 bricks short of a load to believe that cock and bull story. I don't agree. Jack, Ja, hogy get off the miközben Seriously meséli, think akkor that így... tired old Jó. man went toe to toe with Jesse James? Well, that's Na. better. Did I mention that this Jim was married to the infamous Uh, Belle Star? erre. Of course, I didn't learn that until later. Anyway,
I made my way forward the best I could. Oh. Around the sides, over the roof. At some point, some sumbitch saw me and shouted out, "It's the damn Pinkertons!" Now, I never worked for that limey cocksucker, but I guess they assumed I was one of his assassins. Those evil bastards firebombed Jesse's mother's house and killed his stepbrother. So it's no wonder each and every asshole on that train wanted me dead. Everybody's always mistaking you for somebody else, aren't they? Why is that, I wonder? Most lőtt rám. Don't rightly know, Jack. I'm just telling you how I remember it. It was a rickety ride and quite Csak precarious. oldalra kellett volna menni, hátralépni, nem? Jaj, ekkora bakit! Jó. Jó. Akkor itt bent lesz egy... Ő? Messze volt. Nem. Jaj. Középső gombban milliadtak? Igen. Ez gáz volt. Safer on the inside of the train. Napozol, Cirvi. Besült a nap a szobámba egy picit. Cirvike meg abban a pillanatban belette. Van sokival ez a táv, ez nem játszik. Na mindjárt kiugrik. És nem. Jó van. Most eszembe jutott, hogy melyik a milliadtak. Baroljon! Jobbra térünk ki. Lelőjük. Úgy lelőttük, hogy lelőttük a vonatról. Jó. Hú. Itt kéne felugrani? Vagy amit? Nem. De akkor hova? Aj, annyira gáz. Jó van, legalább most... Aha. Jó. Se. Jó. Nem látszódott ki annyira a feje. De... Egy kézenlövéssel kezeltem a helyzetet már megint. Kézenlövés. Jó van. Hol? Jó. I wondered if I was ever going to find the front of that train. Or the bastard I was after. Jesse hired a damn army after Northfield. Guess he didn't want to be outgunned like that ever again. Gatwinger az mi lesz? Attacked by some asshole on a Gatling gun. Mondjuk, hogy elnézem, eléggé átfő. Gatling guns. Yes, I did. Now, I don't remember how I took it out. It was either a bullet or dynamite. Where would you find dynamite? Does it really matter, Jack? You're messing with the nem, ezt még nem értem odáig. Húha! Van vakánypisztoly. Azt hiszem a fegyvert lőttem.
rifle. Na itt már elér odáig? Hoppá! Beakadt! Jó. Aha, most már elér odáig. Hoppá! Mindegy. Elérte. Picit később kéne. Most. Siker! Azaz! Így akartam befejezni. Jó. Föl tudom venni? Aha. Ja nem, az csak a táj jött úgy, mint hogyha szaladtak volna ott valaki. Jó. Úgy tűnik ez megoldva. Okés, akkor gyerünk tovább. Féseljük át a vonat. Jó. Megvárjuk, hogy ez leteljen. Jó. És megint. De te miért nem dögöltél meg? Hoppá! Jó. Milyen jó hangja volt, ahogyan Sotnak egy-két sörétje, az páncélt is eltalálta. Pisztollyal kéne bejönni ezekre a helyekre. Off. Befejeztem helyett a mondatot. Gózgép. It was then that Jesse detached the express car from the rest of the damn train. I could see Jesse waiting for me, fixing to kill me so he could get away with all that money. Vonaton duel. You had a showdown with Jesse James? Of course he didn't. Everybody knows that Jesse was killed by Bob Ford. Yeah. Jesse went out like John Wesley Hardin. Coward shot him in the back of the head. Guess it doesn't matter how far you run, does it, Ben? Your past always catches up with you. Yeah, I killed Jesse James. Just wounded him bad enough to convince him to hang up his guns. What about that Jim fella? What happened to him? I figure he was up front with a gun to the engineer's head. That bastard slipped away again. I'll tell you how I got him. But first I need to wet my whistle. Yeah. Na nézzük. Ja, most írta ki, hogy a Jesse James-et azt a... After my showdown with Jesse, I continued to nevet fel, bár is elfelejtettem így fél pillanat alatt, szóval, hogy más nyírta ki. I followed those bastards into the high mountains as they were going to ground. What mountains would that be? Somewhere in the Ozarks, I believe. The perfect place to hide out from the authorities.
Na nézzük. In fact, before I could find them, some Indians who fled the Reds and were hiding out from the military found me first. They probably thought I was a cavalry scout and didn't want me telling the military where they were. Indians? Yeah, they could have been Cheyenne, but there was all sorts of renegades roaming the landscape back then. Indiánok jöttek útközben. Ez továbbra is nagyon jól néz ki. És így, fán is hogy átment. Így kiabálós indiánok, akik rohannak. Továbbra is nagyon parák. Csá! Miért jön ebből kettő? Hey, how about another whiskey, Ben? Nothing better to soothe the troubled soul. Jó. Now where was I? Indians, right? Mindig ráz a hideg ettől a futkorászós indiántól. Like that Honnan? time. Did I tell you about Grey Wolf? Yes, sir. You did. Of course I did. In fact, I can still remember that old medicine man's words to me. Jesus Christ, we're back to that again. You carry great darkness in your heart. It will claim your soul. Bénázás továbbra is You will folytatódik. come to this place again and kill many more men. And the darkness will grow until it consumes everything you are. So, did you ever find it? Who? The man you were after. Let me ask you something. You ever 22-szeres think izé. about death? Jó. Mr. Graves, are you És all hát right? ahogy mondtam, Soti. Ooh, death. Tényleg, Ooh, death. jó. Valakinél volt Ranger? Nem, és hullák sincsenek. Won't you Csak voltak. spare me over till another year? What is this that I can't see with ice cold hand? Szjó kis dalocska. Nem muszáj közben pofázni, mert nehogy pont legyen belőle. Mondjuk ez is. Most a t-shirt garant! Még nagyobb lesz a soti serzés. Yeah! Meg lehet, hogy messzebbre is el tudok ölni vele. Well, I am death, none can excel. I'll open the door to heaven. Jó, vízszintesen esik az eső. Shit! Futti, beszikla mögé. Oh, death, won't you spare me over till another. És itt megvárjuk, hogy elmenjenek a So, sziklákok. are you gonna answer the question? What question is that? Jim Reed. Did you ever find him? Reed was Janneke? indeed that son of a bitch's surname. That's right, Ben. Ha? A despicable Siklák? character. I remember him laughing like a Sziklákok? hyena that cold morning they lynched me and my brothers. He was intent on avoiding my vengeance, but nothing was gonna stop me. Nothing. Jó. Jó. Lehet, hogyha itt
kellett volna mennem. Oh. Hát, hogyha ilyesmi szituáció lesz, akkor lehet, hogy jobb lett volna a rifle. I finally did track those outlaws down. They had long rifles with scopes and were well positioned to pick off any soul who came anywhere close. De jó. Innen rálátok? Tényleg így átbagolva. Jó. Nem látom. Közül kéne menni, sotival kiérni és kész. Ugyanaz a sziklás részül, ahogy jöttek a sziklák, tudja, hogyha az lett volna, hogy onnan kell folytatni, akkor kinézek és akkor találnak el a sziklák. Láss korábban az a fás rész. Amikor egymás után többször is ráfáztam. Hol? Ó, és már itt van a golyója. De hol van? Itt valaki bagol. Jó. Hát kénytelenek vagyunk így menni közelebb, mert... Én azt hittem, hogy valaki itt ugrik át fejem felett, de hogy milyen jól nézett már ki, hogy így a fénybe így átment és úgy legorult az a koponya. Azért hiába régi játék meg minden. Így ez a képregényes grafika. Azért nagyon jól meg van csinálva. Oda kéne majd átmenni. Itt volt még egy koponya. Pokonya. I'm guessing Frank James believed I was responsible for the demise of his brother Jesse. I couldn't really disagree with the man as I thought Jesse was dead. Ilyen futi. Aha, tehát hogy ez akit most üldözünk, ő azt hitte, hogy ugye az ő testvére volt, vagy haveri, vagy valaki ja, hát igen, testvére a Jesse James. És ő is itt azt hitte, hogy Jesse James akkor meghalt, hogy amikor párbajoztunk. Ahogy mi is, és ezért akart ennyire kinyírni minket. Mondjuk érthető. I can't fault Frank for wanting his revenge, as I was there for the same damn reason myself. At this point, I'm guessing you think Silas Greaves is a worse murderer than Jim Reed ever was. No, sir. A man who spent half his Nagyon látványos az somebody's brothers, fathers. I think you were just looking for justice, sir. Is that what I was looking for, Dwight? Jó van, azt hittem, hogy ugrani is kell majd. Új. Vagy nem lesz még egy ilyen. Mondjuk el... Mondjuk erről a szituációról eszembe jutott még egy játék, amit majd játszani kéne. Azt fel is írom. On your person. A few sticks, just in case. It's always good to be prepared. Right. I'm just laying out the facts as I remember them, Jack. Úgy. És egy kis easter egg, hogy mi várható majd a későbbiekben. Hát... És jó. Aha, és mindhárom oda ment. Yeah. Ne, túl korán nyomtam el. Egy dinamitot magamra dobtam volna. Jó. Fölveszük ezeket. Ide jövünk. És dobáljuk a dinamitot. Dobáljuk a dinamit. Ha.
Úgy. Jó. That old shack? Well, it went tumbling right off that cliff. With Frank James still in it? Ó, jött volna ilyen baltás félnótás is. Living in Missouri. Új. Showing folks around the family farm for 25 Fú, cents miben a volt, core. miben volt ez, Didn't hogy say baltás he died in the félnótás? fall, now did I? I'm done with this damnable outlaw Neki tudjátok mi a foglalkozása? Főtápász. Tudjátok, ő az, aki főtápászkodik. I explained to Frank that I had nothing against him personally and that I was looking for someone else. You are De Reed! volt a baltás félnótás. I never did like that bastard. I am done here. Piroszka! Tényleg, az a rajzfilm. We parted in Ilyen peace as Frank piroska pointed out the path to my paródia. prey before making his way back down the hill. Azt is ajánlom mindenkinek. Tényleg, minden részben lesz valami... mi ez már? Filmajánló. Ó, itt egy nugget. Úgy, tudjátok, akit érdekel, az megállíthatja. Tovább is lapozom. És majd olvasom. Úgy. És közben észrevettem, hogy az F7-tel helyezem át ennek a felvevő programnak a kis izéjét, hogy én FPS számláló meg időszámláló. Mondjuk hasznos, hogy kint van. Oj! So what happened with Reed? Köszi. Well, I finally found the last of the gang hiding in a nearby cave. First, I had to dispatch the lookouts, because I was determined not to let that Júj, na murderer ez... escape my revenge hát... again. Pont most voltam volna, hogy profi volt. Engedj már meg! Ennyi kell ezekbe? Na végre. De is volt kiírva, hogy páncélosak lennének, vagy ilyesmi. Aztán nem úgy sokszor eltaláltam őket. Mi főtt? Nem lehet megnézni. But rather than wander in willy-nilly, I decided it would be better to smoke that son of a Quick bitch out. shooter, ez Hey, így... Reed! No wonder you're so Rangert? ornery. Valaki Can't be nem easy dobott being el. married Az to ott Belle nem egy Starr. Ranger. While you're off providing for the family, she's spreading her legs for every Tom, Dick, and Cole Younger. Not an attractive woman exactly, but very friendly. At Nekik least most nem she kéne was mindent to me. lefordítani. Son of a bitch! It was then that the last nem, bunch of az nem bandits Ranger. jumped out of hiding. Why won't this asshole give up? Will someone... Azért meglőtt a Ranger a Shotinak. Elkiabáltam? Ranger? Nem. Sőt. Jó, nem tudom, hogy kik vagytok. A végre! Jó, egy kicsit hílelődjünk. Aha. Na. Hoppá! Mire kéne tölteni. Ja. Hú.
Azért... Pont akkor hajlott el, ahogy... Fú, ezeket a kétpisztolyos gunnereket... Azért nehéz eltalálni, mert... Látjátok, hogy lőnek, közben így bedröngélnek. Na jó, hát... Ha testre lövök, akkor... Jajjaj. Fejét elég nehéz eltalálni, de... Ott is van már egy... Megint... Sotival? Sotival esélytelen. Jó, kilöd egy effekt? Nem. Jó. Aha. Már adta. Ezt a Matrixos fajtátokat. Úgy. Hát egy rifle-lel menne, de... Jó. Mondjuk pontosságon sem fog segíteni ez a... Ezt így hajlongatnak össze-vissza. Végre! I had waited a long time to face him down, so I could repay him for what he did to my brothers. Kezet vissza. Fú, veszélykézre is kell figyelni. De... Túlmentem! Azt a mozgós mindenedet. Jó, most elindult. Szép. Jó. Hú. %. Hát... Ja, a Matrixozó... pisztolyos... izék. I don't know about you boys, but I'm pretty beat. Well, it's too damn bad you never found that Bob character. Seems a shame you never had to pay. Well, funny thing about that. I did have one more chance at him. Aztán az utcsó rész. 6 months ago I heard that Butch and Sundance were back in the States and hogyha 7 gathered ilyen up some of their epizód lenne old benne. gang. I tracked them down, mert ott hoping van that a... Roscoe Bob Bryant had returned with them. Szabadság So szóval. you're saying they didn't die down in Bolivia? That's what I'm saying. Azt mikor is került oda? Bűvteri 1-es. Nem tudom, hogy mikor került oda a... Szabadság szóval, ne? Mindegy. Na. 40 years I had waited to get my hands on the last of my brother's killers. A rifle van ott. Not even an army of demons could have stopped me now. És Ranger ez az! Jó! Végre megint a Rangerrel kezdek. Ahova akkor megyek közösvényen? Nem mehetek ott, ahol akarok. Both Johnny Ringo and Jim Reed fell fairly quickly. But the last one, Roscoe Bob Bryant,
That son of a bitch had managed to escape my vengeance time and time again. I couldn't even be certain I'd recognize him after all those years. By now, he had to be close to 70. For all you know, he could have been dead. That thought had indeed crossed my mind, as did others. Honnan? For instance, did my thirst for vengeance turn me into something worse than the man I was after? By this point in my storied career, I had killed more men than Bob Bryant ever had. Jó. És Silver Shot. De jól néz ki. És hogy a fény is így játszik rajta. Ki kéne menni napsütésről megnézni, hogy milyen. No purpose except shooting Bob Bryant dead. Tényleg a shotgunöröktől fel kéne szedni a lőszert. Van még? Gyorsan lőszergyűjtés. Visszajamó... Sotiba meg ennyi a max. Lehet. Jó. Na itt kicsit süt a nap. Az igen. Ja. Kegyetlen jól néz ki ez a játék. Tudom, hogy már sokszor mondtam, de... hogy alapból szeretem az ilyen stílusú grafikát. Tényleg erről leszabított még egy játék. Or the Age. Fú, lehet, hogy az lesz a következő, az ilyen posztapokaliptikus valami. Ja, mindegy, láttátok a cetrit, akár kommentbe is írhatjátok, hogy ti melyiket szeretnétek következőnek. Jó, az a... Jaj, ez olyan jól néz ki. Meg így... lécen is, hogy így... Van fönt valami cucc? Hadd menjek már föl! Hát semmi. Megérte fölkínlódni magam. Shit! Could stop me from taking his life. I'd been after that killer forever. From the time I rode with Billy the Kid. But that chapter of my story you already know. Shooter, de biztos, hogy nem cserélem le a Ranger. Fairy tale, you mean? Suddenly it was 1910. There I was, an old man roaming a ghost town dead almost 2 decades. Aha, ide. Erre. The town was falling apart, just like me. És azt mondta, hogy a városka az úgy hullott szét, mint ő. Aha, jól emlékeztem, hogy ki lehet lőni. Jó van. Emlékszem, kiskoromban csináltam azt, hogy minden egyes ilyen lövöldözős játékban megnéztem, hogy szét lehet lőni a lámpát, és nem tudom, hogy miért volt ez így nálam így totál bekattanva. De tényleg az összesben, ahova leültem így lövöldözős játékkal játszani, ott kipróbáltam. Ez az óratorony, az milyen rohadt jól néz már ki. Ház. Van benne valami? Ha! Jó. Na nézzük meg ezt is. És visszarakom oda, ahol szeretem, hogy hol van ez a cucc. Ahogy. Jó. Ez amúgy 2 szintes. De... akkor hol lehet fölmenni a kövi szintre? Nem itt? Nem. Egy titkos járaton. Nem lehet átugrani ezeket a zizéket.
Úgy, és visszatöltjük, mert eljártunk. Úgy, hogy Quick Time Event közben kellett reloadolni. Na, és elnyomtam ezt az izét, mert be akartam rúgni. Én nem úgy berúgni, hanem hogy az ajtót akartam berúgni. Some folks think the town is haunted, so they figured there wouldn't be many people poking around. Ó, erre van valami ösvényféleség, itt sziknek. Valaki futott? Hol futott a kicsoda? Nem erre kell jönni. Akkor merre? Erre. Ó, I see. Van fönt valami cucc. Nope. És nem is lehet arra tovább menni. I intended to fill that grave with Bob Bryant. Ajjajjajjaj! Honnan? Fucker! They lured me in and hit me with everything they had. Jó van, nem tudja eldobni ideig a dinamitot. Nem tudja eldobni ideig a dinamit. Először itt a közelieket kéne kilőni. Énkre az is lehet, hogy... Nem... But you obviously prevailed since you're sitting here telling us today. Ez baj, hogy... Actually, in that moment, I did not prevail. Körülbelül még ki... Ilyenek voltak a sotig, pedig jó lenne egy... Olyan, amiben több... Izé fér... Ó, de jó, ott volt robbanos hordó. Okés. Because when I woke up... Jó van. From the dead? There was silence all around me. Amikor felébredt, csönd volt körülötte. I could swear to God Franci volt ezzel a lövöldözések, pazaroltam a lőszeremet. Billy the kid. William Bonney. He was shooting at me from a rooftop. Billy the kid lőtt rá. Here, there. Even over there. Ó, gondolom haluzott, hogy... Valami ilyesmi. You are touched in the head. Mr. Greaves, Jó, perhaps we should switch you to coffee. You see that old Indian again too? No, but I did see Billy's killer, Patrick Floyd Garrett. He came at me guns a-blazing. Micsoda? De mi ez a haluzós rész? Durva. But I knew that old war horse had died 2 years before. I wondered if maybe I was dead too and confronting the ghosts of my past. Perhaps all my sins were coming back to haunt me and drag me down to perdition. Na jó van. Tovább jöhettek? Nem lő rám senki? Ja, bokor. Hú, várjunk. Hova jön a fény? Ide. Az ő pisztolyén is jól mutat ez a fény. Ajjaj. Honnan? Aha, onnan valahonnan. Aha. Ott van. I saw Henry Plummer throw dynamite at me. Hol jön a dinamit? Sehol. Akkor még mit ijeszget? Hol van? Nem látom. Jó van. Hírelődjél. És akkor így kitisztul a kép is.
valahonnan lőtt. Ottan. De jó! Még van itt is. Ajjaj! Jó van. Jó. Itt is volt valaki. Hú! Jó van, itt most semmit se láttam belőle. Okés. Fú, ez nagyon fura, mert alig látszódnak ezek a szellemizék. Uá, mondom én. Ó, még egy secret. Na már, hova bújjak? Oké. Közel van? Hát, jó van, sötével azért még el tudtam találni. Na, ott villogott valahol. Hú! Azért ez nagyon para. Így fényel szemben. Így ellen fényben. Fényel szemben? Robert Ollinger appeared with his terrible double-barrel shotgun. Hol? Aha, jó van. My father-in-law got hit with a falling branch. He spent the rest of his life talking to dogs. Mi történt? Fú. Newman, Hayes, Clanton, William Rochus, John Peters, Ringo, they all wanted me dead. Take the ghost of your past. Micsoda? Vaj, hova bújjak? Jó van. Jó a soti. Itt ezen a távon még. Aj, ez a táván nem jön be neki. Szerintem ez lesz az utcsó része az egész játéknak. Honnan? Honnan? Aha, Sotinak ez bár messzi van. És nem az a focista messzi. Mi is? Ja, Lionel messzi, nem? Mindegy. Kövezzetek meg, de én nem vagyok nagy focis, sőt. Jesse, Woodson, James, and Jim Reed. Each one deader than the next. I thought I would go crazy. Thought. Ne! De honnan? Ez a halál szélén lévő besötétedés. Guardians of the Garden of the Dead. Aha, honnan? Honnan? George Curry and Harvey Logan, alias Kid Curry, both thirsty for vengeance from the great beyond. Jó. Nem. Pisztoly.
Jesse, Woodson, James, and Reed. Each one deader than the next. Jó van, letibaradik én a Rangernél. Dugolj már meg! Nem áll. The Dalton brothers, Robert and Grattan, guardians of the Garden of the Dead. Ajjajajajaj. Az volt, hogy nem nagyon van fedezés sem. Both thirsty for vengeance from the great beyond. Jesse, Woodson, James, and Jim Reed. Each one deader than the next. Jajjajjaj. Ne, megint meg fogok dögleni. Jó. Finally, I saw Harry Alonzo Longabaugh. Finally? Remélem, hogy tényleg finally. Like a general Sentence leading his legion of the it. dead. You told us before that you'd see him alive. Honnan? He was alive. Ojjajjaj. Then I heard a Uuuuh. It was Robert Lee Jó, Ford Park, gyors. a.k.a. Butch Cassidy, Hát coming at ez- me from out of the fog. Itt van. Hát, Thanks for taking úgyis care of that szerintem a bastard. vége. Oh. Nem még lesz egy duel, mi? Jajjön. Mi ez a Terminátor mögöttem? Sundance Kid is vagy Cassidy ilyet? The good, the bad, the dead. Ha. Deceased. Na jó van, ez nagyon olyan, mint a jó rossz és a csúfban. Hát is ugye hárman, Those two looked voltak, like they hadn't seen each meg- other for quite a while. maga a cím is, meg az, hogy, tehát, Clearly hogy they were hárman no voltak longer temetőben. amigos. Csak ott sütött a nap. Shit. I was hoping I wouldn't have to kill you. Hú, You won't have to, Butch. fú, de megvan ennek a hangulata. I asked them about Bob Bryant, but they were too Igen, jól busy with néz their már ki. own heated conversation. Let me get this shit straight. You want my money and the love of my life? You frittered it all away, Butch. Edda's mine. So is that damn money. I didn't want to shoot anybody until I had an answer to my question. Those boys didn't give me much of a choice. Jó van. Q-vel a fókuszt. Ó! Hogy kire? Ő figyel engem. Őt figyeli. Na most akkor kifigyel kit? Innye. Halluljak már! Ne! De egyszer előttük ki egymást! Jó! Ez nagyon izgi. Jó, akkor először őt kéne. Remélem maradni fog ez, hogy...
Ő figyel nagyon engem. Ugyanúgy megy, mint majd az előbb. És hát tehát, hogy jobban. Másokat is ki tudom lőni. Én ott tudok. Ne, és meg a... Jaj! Oké. Akkor hogyha... Őre fog... Aha. És ide nézem, hogyha ráfókuszálok. De itt talán könnyebb lesz. Jobban szembe van velem. Jó. Akkor ez volt a jó sorrend. Hú. Success. Hűha. Azért ez nagyon nem volt semmi. Na nézzük. Loading final. Aha. Akkor... Most lesz vége. Húha. Azért. Cassidy and the Sundance Kid were killed by the Bolivian army. Everybody knows that. That's a legend, but it ain't the truth. So, you never found Bob? There is no Bob. This old sumbitch ain't even Silas Greaves. Sir, is that true? Have you been pulling our legs this whole time? Well, not the whole time. Oh man, I think you've worn out your welcome here. Maybe you're right, Jack. Maybe it's time to pay. You see, Ben, or should I say Bob, your past always catches up with you. Wow! I was a different man back then, crazy. Az igen. I've changed my ways, I swear to you. If I could turn back the clock, But you can't, Bob. Wow! Hűha, most el kell döntenünk, hogy... Tehát, jó, nem megy időre semmi. Szóval... most derült ki, tehát egyrészt az, hogy a sztoriknak egy része az ő nem teljesen úgy volt, ahogy meséltük. És hogy tulajdonképpen ez a fickó, ő az a Ben vagy ki, aki kinyírta a tesóinkat, vagy minden. És hát tekintve, hogy ő is bosszút akart állni rajtunk, vagy nem is, az másik volt, mindegy. Kinyírta a tesóinkat, hát nyilván. Ajjajjaj. Ez a vadnyugat. Revenge! Meg hátra lesz még egy duel. Nem? why'd you toy with me like that? Telling those tales, knowing all along. Why not just lay your cards on the table? I won't have it said that I left you with nothing. Ozzy. That's how you want it? So be it. Lesz még egy duel. Na az utcsó. Az igen. És itt most nincs számláló se. Kinyírtad mindkét tesómat. Ez nyilván megdög lesz. Jó, hú, az első mellé ment, de... Na, ez nagyon nem volt semmi. Ennyire még sose játszottam végig. Mint is így pályákat. Meg az is nagyon régen volt. Azt a... Azért erre a befejezésre nem számítottam. That was the last nail in that particular coffin. I better go get the sheriff. You okay, boy?
You're looking mighty shook up. Dwight, maybe you best go home. Young Eisenhower here is leaving for West Point tomorrow. He shouldn't get caught up in something like this. I think I might head out myself at this juncture. Unless you want to stop me, Jack. No, sir, Mr. Greaves. So where are you going now? Now that you had your revenge? Doesn't really matter, does it? As I've sold my soul for it, and will never again walk with those I have lost. Az a éreztem, hogy itt a revenge lesz a jó. Ez még most is azt mondta, hogy nem tudja így elengedni ezt az egészet. Na, hát akkor ez volt a Call of Juarez. Most, amíg megy ez, addig muszáj pofázzon. Szóval jó, mi filmeket egyébként mondtam, azokat nagyon ajánlom, majd én is azért megnézek egy-kettőt. Hú, aztán meg, hát láttátok, hogy mik lesznek így várhatók így a csatornám, meg majd streamben, majd stream az még nem tudom pontosan, hogy mikor lesz, de lesz arról videó, hogy mikor jön majd. Ez majd Twitch-en lesz a stream. Hú, hát azért nem semmi sztori volt ez. Ezért szeretem én a sztori játékokat, nagyjából tényleg minthogyha valami jó film lenne, vagy ilyesmi, csak mégis te vagy benne, meg azért te is, tehát hogy te irányítasz, meg minden. Fú. Hát jó. Igaziban nyugat. Na, hát... Nem tudom, mit mondjak még, de még mindig megy. Sem lehet begyorsítani se. Skippelni lehetne, de azért... Ha már egy ennyire jó játékot hozott össze ez a csapat annó, azért... Csak legyen jó. Ó! Gondolom, hogy a szinkron miatt voltak ott meg. Nem tudom, hogy valós színészek voltak benne, mint hogy így az animáció meg ilyesmi elég ilyen rajzolt volt, meg mondjuk ott a kocsmában, ahogy mesélt, akkor az is ilyen képregényes volt. Fúha. Playtesters. Jó, sok ember próbálta ki. Mielőtt kiadták volna. Jó. És ez a Ubisoft Entertainment a kiadó. Ubisoftos játékok, azok jók szoktak lenni. Tudom, hogy Far Cry-t is nyomni kéne. Azért van elég sok itt tervem. Úgyhogy ja, lehet, hogy úgy lesz, hogy végigjátszások azok egy nap fognak kimenni. Ja. És még mindig megy. Jó sokan dolgoztak azért rajta. De közben muszáj pofázni, hogy de legyen. Ne legyen YouTube általi tiltás meg ilyesmi. Még tekintve, hogy így a játéknak a saját zenéje meg minden. Így talán minden okés lesz. A lengyelek is dolgoztak rajta. Ja, elég sok lengyel név volt. Ja. Mondjuk lehet, hogy majd keresek még egy Call of Juarez részt. Hát ha van. Úgy szétnézek. De következőre... Ja, igen, addig... Szóval javas volt Call of Juarez. Lesz majd Far Cry, Sniper Ghost Warrior, Sniper Elite, Daytarian Job, ez a régi stílusú, meg a Rage.
Úgyhogy, ja. Jó. Fú. Még mindig megy. Jó, a Special Thanks az már vége felé szokott lenni. Jaj. Hát 2013-as játék, de még mindig azért elég komoly, tehát láttatok a grafikát, főleg itt a vége felé, mikor az ezüst shotgunnal lehetett játszani a fényben, meg minden. New mods are available. True West difficulty level is not available. Azt nem tudom, hogy milyen lehet. Tehát most is ezért láttátok, hogy elég sokszor megjártam, de... Ja. Na hát, ez lett volna a Call of Juarez Gunslinger. Fú. Nagyon nem semmi játék. Én nagyon élveztem. Remélem, hogy ti is. Ha így volt, akkor live formájában jelzitek, azt megköszönöm. Ez jó visszajelzés így a videósok számára mindig. És hát... nem is tudom, hogy mi legyen a következő játék majd. Hát, van ötletem. Jó van. Szóval, ja. Köszi a figyelmet. Fú, alig tudom összeszedni a gondolataimat. Annyira pörög most így ez az egész játék, így az egész sztori így a fejemben. Úgyhogy következő videóban majd találkozunk. Na, sziasztok!